A kifogott hal után fölcsalítjuk újra a pálcát, és kevés etetéssel visszahelyezzük a jó bevált csalit a vízbe. Reméljük, hogy ez ugyanolyan szerencsét hoz, mint az előző. Én voltam a segítsége Tominak, remélem, hogy még egy-két ilyen szép hal kifogásával részt tudok venni. Hajrá, Zoli bácsi! No, ismételten van egy ejtős kapásunk. Hát ezt az örömet átengedjük Zolinak. Mészáros Zoli barátunknak, aki egy napot megtisztelt bennünket. Úgyhogy most elindulunk rá a halra, aztán... Köszönöm a meghívást! Meglátjuk, hogy mi lesz, mekkora lesz. Lassan ráérünk majd a halunkra. Zoli bácsi, ülj át jobb oldalra, légy szíves, akkor látunk téged is. Egy pillanatra ide nézel, akkor... Dupla golyós volt ez? Igen, dupla 30-as. Dupla 30-as. Hát akkor csak már 2 kilósak van, most már néz ki. Mit érzel? Milyen jó erősek mondjuk ezek a pontyok. Megmutatta magát. Igen. 8-10 körül most szóltam, de milyen a fárasztás itt a Balatonon? Észre jó erőben vannak a halak, és bármi kis ülhet a végén, amíg már tényleg Balatoni megúszom, már 8-10 kilósak is egyetlen jót küzdenek. Minden fárasztás egy külön élmény, ez biztos. Egy ember is, hogyha nagyon nagy hal van, azért összebírja még akkor is a merítőt. Egy a lényeg, hogy kontaktusba kell maradni mindig a hallal, folyamatosan feszesen tartani a zsinót eközben is, és akkor biztos, hogy nem lesz halvesztésünk. Ezzel a merítő azt mondjuk, hogy nagyjából készen is van. Nézzük meg azt a halat, Zoli, csak esetleg úgy alakul. Tart, szépen tart, nem akarom elültetni. Jó. Időnk van, idő is szép. Így dolgozik folyamatosan. Itt van egyébként a csónak mellett a halacska. Hogy gondolja, akkor meg vissza még be. Na talán most megmutatja magát. Folyamatosan dolgozik a halacskánk. Gyönyörű évet húz a bot is. Na nézzük csak. Hát ha megvillan egy kicsit. Hát meg egyelőre úgy tűnik, hogy nem is olyan fáradt ez a hal, mint az előbb, ahogy gondoltam. Töves. Urga lesz ez? Nem, de töves. Hát iszonyú jó erőben van, annak ellenére, hogy nem túl nagy hal. De úgy ne látszik, hogy fáradni tűnik most már.
kap egy kis levegőt talán. Hát ez külső akadás. Húzz fel, mert Nem tudom. hazudod. Mindig van benne, látod? Úgy látszik, hogy jó a boiling, mert iszonyú erőt ad a halaknak. Nincs gond a beltartalommal, úgy látszik. Hát még mindig húzza, veszi a zsinót. Hihetetlen. Meg kell ráfordulni, és akkor könnyebb lesz így megmerítened. Hát igen, de még nem ott tartunk. És jön már a miénk. Gyönyörű szép víz. Ott van a táborunk, hát jól elsodródtunk. Látszik is, hogy milyen messze vagyunk. Megnézzük ezt a halacskát, amit az Zoli imént fogott. Gyönyörű szép nyúlpapinkás. Nagyon jó erőben volt. Picit mutasd a száját, Zoli, fordíts felém, légy szíves. Azaz. Gyönyörű hal. És milyen erőben volt, hihetetlen. Alig olyan Gyönyörű hal. 6 és 7 kg között.